Jönnek a katonák. Sziasztok! Hát most ugye ez az első napunk itt Bangkokban, az első teljes napunk. Elmegyünk robogót bérelni, 3 helyet is kinéztünk. Az egyik az be van zárva, úgyhogy most a második következik egyértelműen. Megnézzük, hogy hogy működik ez az egész, mennyibe fog kerülni, ugye milyen letét kell, stb. Stb. Srácok, elindultunk a szállodából, abból a szállodából, ami Bangkoknak az egyik szélsőséges kerületében van, ahol a leggazdagabbak és a legszegényebbek élnek. Ugye ebben a kerületben található Bangkoknak a nyomornegyede, illetve nyomornegyedei, nem is olyan messze innen a felhőkarcolóktól. Ezt is meg fogjuk majd nektek mutatni egy másik videóban. Azt tegyük hozzá, hogy nem egy európai városban vagyunk, ahol ugye a zebra szent és sértetetlen. Lássuk mondjuk Párizst, ahol tényleg a gyalogos az Atya Úristen. Itt át kell magadat konkrétan a zebrán verekedned, nem is tudsz akárhol átmenni az úton. És hiába állsz itt, senki nem fog megállni, sőt, hogyha kilépsz az autó elé, akkor képes, és hogyha tud, akkor ki is kerül. Nyilván nem arra várok, hogy megálljon bárki is, hanem hogy úgy át tudjunk menni az úton, hogy nem ütnek el. Jön a következő. Gyertek, menjünk! Jönnek már az autók 600-zal, és egyik se fékez. Egyébként nézd meg, inkább kikerül minket. Tehát az a lényeg, hogy ő haladni tudjon, semmi nem számít. Ez annyira mondjuk nem tetszik nyilván itt, de ezzel úgyse tudunk mit csinálni. És akkor itt meg már itt vannak a kis szegény kis árusok. Nézd meg, itt a néni 10 batér süti a kis nyársakat. Szegény azért az ember sajnálja, hogy szegény, meg mit tudom én, és azért csak dolgozik itt, csak csinálja, tehát hogy nem csak kiül az utcára és kunyerál, hanem legalább valamit tesz érte. Úgyhogy az embernek ilyenkor úgy megesik a szíve. És mondjuk úgy, hogy nem indult zökkenőmentesen az itt tartózkodásunk, mert ugye tegnap este, amikor megérkeztünk, az is azért volt, mert ugye nem tudnak angolul. De hiába használtunk fordítót, és a saját nyelvükön mutattuk meg, még úgyse értették, hogy mit akarunk. Hogy ki szerettünk volna pakolni 5 perc alatt csak a bőröndeinket az autóból, és utána leparkolni, helyette ugye leküldtek minket. Aztán ma reggel vissza akartuk vinni 2 nappal előbb az autót, mert úgy beszéltük meg, hogy ha úgy látjuk, hogy nem fog kelleni, akkor visszavihetjük. De szintén ez volt a probléma, hogy nem értették meg, hogy mit szeretnénk, és konkrétan még ők kérdezték meg, mert 2 emberrel beszéltünk, hogy mi értjük-e, amit ők mondanak ugye a telefonon keresztül. Tehát ennyire nagyon buták is voltak, meg nem is értették, hogy mit akarunk. Úgyhogy végül is akkor hagyjuk a fenébe az egészet, mert végül is csak 60 euróról van szó. Nekünk többet ér az időnk annál, mint hogy így ezzel cseszekedjünk. És vitatkozzunk meg egy csomó időt. Tényleg odamész a nyaralásod alatt, és akkor ezzel megint órákat eltöltesz. Elég sok időt vesztettünk már így is azzal, hogy az objektív ügyébe vadásszuk itt a megoldásokat, hogy tudunk még szebb felvételeket csinálni, mert azért mondjuk ki, hogy azért bosszant minket nagyon, hogy így az utazásunk felénél megadta magát az objektív, aztán életet lehet bele a merci, aztán most meg annyira nem működik már, hogy se F-értéket nem mutat, semmi fókusz nincs rajta, és nem tudunk egyszerűen mihez kezdeni. Most kétségbeesésünkben ugye ezt mutattuk nektek, vettünk az akciókamerára egy ND-szűrőt, hogy ilyen fényesebb körülmények között és szebb felvételeket tudjunk nektek készíteni, de be kell, hogy lássuk, hogy
be kell, hogy lássuk, hogy ez nem olyan, sajnos. Nem, nyilván egy akciókamera, egy telefon sose lesz olyan, mint egy profi objektív, egy profi kamera, és mi majd a jövőben ehhez a szinthez szeretnénk magunkat tartani. Nyilván, hogy otthon ezt meg fogjuk tudni oldani pillanatok alatt, mert rögtön elviszük a szervizbe majd, és nyilván rögtön veszek majd egy másik objektívet, sőt lehet, hogy lecserélem majd az egész gépet egy másik márkára, majd meglátjuk. Nyilván ez az észak-tájföldi rész sokkal jobban tetszett, mint itt. Itt nézzétek a vezetékeket, hogy milyen jól meg van oldva maszekül. Észak-Tájföldön kevesebb ilyet láttunk azért. Rendezettebb volt a kábelköteg. Tetszett az a kis családias légkör, ugye ott a természet közelében. Nyilván mi kevésbé szeretjük a nagyvárosokat, de úgy gondoltuk, hogy mégiscsak Bangkok, az Bangkok, rászálljuk az időt és megnézzük. Hi! Savadika! Megjöttünk ide a motorbérlőhöz. Itt vannak az árak, hogy milyen modellt lehet bérelni, mennyi a depozit, 3000 baht általában a depozit, és akkor itt vannak a napi, illetve heti, havi árak is. Egy mondjuk Yamaha Fino 125-ös 3000 a depozit hozzá, 350 bahtba kerül egy napra, egy hétre 2100-ba, és egy hónapra 7000-be. És hogy akkor melyiket vigyük, a 110 köbcentist, vagy a 125-ös? Nyilván én 125-öst vinném rögtön, nem is kérdés. Csak ugye mi nem megyünk csak itt a városba, az egy picit nagyobb testű, és itt az autók között manőverezni, nyilván a kisebb motorral jobb. De én még mindig azt mondom, hogy ez jobb lenne, mert nagyobb a csomagtere is, nézd meg. Nekem is ez a nagyobb tetszene a legjobban. Én igazából nem is, tehát a Tomi fog vezetni nyilván, nem én, és én igazából úgy vagyok vele, hogy nekem mindegy, ami neki jobb. Tehát, hogyha neki mondjuk kényelmesebb egy kisebbel az autók között manőverezni, akkor a kisebbet visszük, hogyha a nagyobbal is elmegy, akkor a nagyobbat. Szóval ez rajtad áll. Szerintem vigyük a nagyobbat, pakolni és könnyebben tudunk, nem kell akkor a táskádat a hátadon tartani, hanem be tudjuk tenni az ülés alá. Nekem jó. Hozzá egy sisakot is, mert csak a helyiek mehetnek sisak nélkül, meg nyilván mi amúgy sem mennénk sisak nélkül, mert nekünk így sokkal biztonságosabb. Mi lesz az első megállunk? Visszamegyünk a szállodába, felkapjuk a fényképezőgépet, aminek elromlott az objektívje, és találtam egy second hand objektívest, és oda most el fogunk gyorsan menni, mocival kb. 10 perc a szállodától, és megnézzük, hát ha tudunk valami ilyen köztes megoldást találni. Az a jó, hogy ezen a kis robogón van lábtartóm, tényleg sokkal kényelmesebb, mint az a kisebb. Van nagy hely a segnek, Tominak van telefontartója, van visszapillantó tükrünk, úgyhogy tök király. Jobban megy, mint Rómában? Nekem tetszik, húz mind az atom. Amúgy direkt ugratta? Igen. Ó, ki se bírtad volna. Nem. Itt vagyunk, srácok, a Siam Centernél. Ez a jó a robogóban, ugye, hogy az bárhol ott hagyhatod, és akkor mehetsz is. Jó, nyilván nem bárhol, de értitek. Értünk, amit kinéztünk, second hand shopot, hát ha itt tudnak nekünk segíteni.
Keressük meg akkor az üzletet, aztán lássuk meg, hogy mi lesz. Amúgy elég flottul ideértünk, szóval teljesen... És milyen vezetni a robogó? Nagyon jó húz, nekem nagyon tetszik. Én is élvezem hátul az utat. Ja, marha kényelmes. Itt is van akkor az üzlet, és akkor lássunk meg, hogy tudnak-e nekünk segíteni. Sikerült szereznünk egy objektívet. Nagyon olcsó áron adták oda, mert nagyon rendesek voltak, elmeséltük a problémánkat, hogy tönkrement a miénk, a mi objektívünk, és hogy egyszerűen nem találtunk eddig megoldást, és hogy most jutott eszünkbe, hogy vagy bérlünk, de ugye az nem lehet, vagy pedig egy használt boltba veszünk, és akkor végül is sikerült találnunk, hogy nagyon boldogok vagyunk, hogy jó minőségben tudjuk nektek rögzíteni újra a felvételeket. És akkor mutasd meg, légy szíves a kedves nézőknek, hogy melyik volt az az üzlet, majd ide betesszük az írásba. Megígértük nekik, hogy amiért ilyen segítőkészek voltak, és kaptunk egy nagyon jó árat erre az objektívre, amit választottunk, hogy el fogjuk nektek is mondani, hogy ha ne adj Isten, azon gondolkodtok, hogy akartok venni egy ilyen second hand objektívet vagy gépet, illetve szeretnétek ide benézni, vagy ti is ebbe a szituációba kerültök, akkor tudjátok, hogy hova gyertek. Megjöttünk, kacok, ez itt az MKB Centre, ahova be fogunk most menni egy pillanatra. Azért még ilyen helyen se jártam, hogy van egy hatalmas nagy parkolóház, ugye autóknak. Na de basszus, nézzétek meg, hogy mennyi motor van. Nekem ez az első. Beálltunk, videókamera, minden, sorompó, kihúztuk a jegyet, és akkor most meg sétálunk be. Olyan, mint hogyha kocsival jöttünk volna, csak hát nem kocsival, hanem annál gyorsabban, robogóval. Letudtuk végre a kötelező köröket, és tényleg mondom még egyszer, hogy nagyon-nagyon örülünk neki, és most pedig itt vagyunk a Királyi Palotánál. A robogót ott a másik oldalon tudtuk hagyni a többi robogóban, és akkor ide fogunk bemenni, hiszen ez Bangkoknak a leglenyűgözőbb, legszebb épülete, ezt kimerem mondani, már így láttuk a körforgalomból. És ez azért érdekes, mert több mint 150 évig ez volt a táj királyok hivatalos rezidenciája. Annyiszor beszéltünk már arról is, hogy itt volt a Smaragd Buddha, meg amott volt, hogy ide-oda cipelték. Na de ott ezeken a helyeken csak volt, viszont itt van, úgyhogy ezt is meg fogjuk nézni. És itt nagyon-nagyon szigorúak azzal kapcsolatban, hogy mennyire lóg ki a vállad, mennyire lóg ki a térded, és itt már egyáltalán nem szabad, hogy kilátszódjon a férfiaknak a térde sem, szóval ajánlott egy hosszú nadrágot felvenni, egy lazábbat, és ezért árulják a kendőket is. De ki lehet bérelni 300 batért, de szerintem jobb megoldás, hogyha az ember már vesz magának. Mit csinálsz ott azzal? Jaj, de jó lesz. Gyere, válasszál már egy színt. Nem, te válaszd, amelyik tetszik, amelyiket otthon is fogod hordani. Ott megálltunk hátul, és akkor bekanyarodtunk, mondta az ember, hogy 50-be fog kerülni. És akkor mondtuk neki, hogy de amúgy itt nem kell fizetni a parkolásért, megkérdezzük a rendőrt. Azt mondta, nem, akkor gyere, parkolj be, és akkor elrébb vitte a másik motort, és akkor beparkoltunk, szóval itt nem kell fizetni a parkolásért. Résen kell lenni, vagy így veszem, hogy komolyan tudjatok venni. Szóval itt nagyon résen kell lenni Bangkokban, különben úgy átverik a fejedet, hogy csak lesel ki a lyukon. Itt vagyunk bent, 500 baht per fő a belépő ide a Királyi Palota területére, de hát ez a legfenségesebb látványosság itt az egész országban, úgyhogy nekünk ez megérte mindenképp a belépőt. Gyertek, menjünk, nehogy véletlenül itt a kínaiak bedaráljanak minket. Majd értékeljétek 1-től 10-ig a szerelésemet. Nagyon szép. Ugye rengeteg buddhista templomot láttunk már, de ez tényleg rendben van. Gyönyörű, szép, kert van itt, buktussal, fűvel, virágokkal, mindennel, és amúgy olyan jó, nemrég locsolhatták szerintem meg, és lehet érezni, hogy egy picit ilyen hűvöset áraszt ez a zöld felület. Marha király. Ezt a palotát a mögöttem látható színes démonok őrzik, és ők vannak ide felfestve különböző helyekre a falra. És azért érdekes még, mert ugye a legutóbbi részben voltunk Ayutthayában. És azt ugye a burmaiak teljesen lerombolták, viszont első Ráma király, amikor megalapította Bangkokot, akkor az volt a cél, hogy ugyanazt, ami ott volt Ayutthayában, azt újra felépítse itt,
de még fényűző formában, és szerintem sikerült neki. És érdekesség még, hogy amit a Merci is említett, hogy 150 évig a táj királyok itt éltek ezen a rezidencián, de ma már nem itt élnek, és ennek az az oka, hogy 1946-ban 8. Ráma király titokzatosan elhunyt itt a királyi palotában, és így a jelenlegi király is azt választotta, és az elődei is, hogy a Dusit rezidencián, illetve más királyi rezidenciákon élnek, hiszen ki akarna egy olyan helyen élni, ahol 8. Ráma király titokzatosan elhunyt. És itt körbe 178 panelen keresztül van elmesélve a táj mitológia, ugye különböző megalkotásokban. És nem csak a képek szépek amúgy itt a falon, hanem kellemes itt az árnyékban is sétálni, és közben csak nézni ki a fejünkből, forgatjuk jobbra, forgatjuk balra, és mindenféle csodálatos dolgokat látunk. Néhány helyre tettek ki ventilátort, és akinek nagyon melege van, az le tud ülni, hűsölni. Itt vannak nagyban a palotának az őrei, ezek a színes démonok. Nézzétek meg, hogy milyen szép ez a mozaik minta, és itt ilyen apró tükördarabok verik vissza a fényt. Nagyon szép. És ez a templom pedig, aminek a tövében most jelenleg állunk, ez a gyönyörű, pompás templom, ez a Wat Phra Kaew, ahol a 66 cm-es zöld smaragd Buddha szobrot találjuk, és most be fogunk menni, és meg fogjuk nézni. Bent se fotó, se videó, se semmi, meglincselnek. És hivatalosan is elmondhatjuk, hogy láttuk élőben a Smaragd Buddhát, és valóban ez volt a legszebb templom belülről is, amit eddig láttunk. Hatalmas volt a mennyezet, és az is nagyon szépen ki volt díszítve. Sajnos csak fotót tudtunk róla csinálni. 66 centis kis pici baba, és a király 3-szor felöltözteti egy éppen, mindig az évszaknak megfelelően, és most egy ilyen kis aranyköntös volt rajta. Ide parkoltunk, és most kiállunk innen. Amúgy szerintem annyira nem rossz ez a nadrág. Hát azért mondom, hogy szerintem ezzel sokkal jobban jártam, mert ez legalább tényleg nem az a nylon anyag, hanem mondjuk télen egy pizsomanadrágnak vagy akárminek el lehet használni. Bejárat előtt lehet venni vizet, kólát, meg ilyeneket, úgyhogy veszünk valamit. One Coke and one water, please. Rohadt meleg van, úgyhogy kell a víz, elfogyott már, amit hoztunk. Most valahogy megkívánta a szervezetünk a kólát, pedig általánosságban csak vizet iszunk, és most nem tudom, olyan jól fog ez esni. Vizet meg sör. Reggelire sör. Igen, ma azt reggeliztünk. Jönnek a katonák. Látod, akkor mégis jó, hogy megálltunk, mert hogyha mentünk volna, akkor nem láttuk volna őket. Igen. Azért ez a Grand Palace is gyönyörű, ez a királyi palota. Nézzétek meg, hogy milyen fényűző, gyönyörű, és milyen régóta itt áll már. Ugye tényleg sikerült Ráma királynak egy sokkal fényűzőbb palotakomplexumot létrehoznia. A kezdetben nem volt ilyen fényűző ez a palota, mint amit most láttok, ugyanis nem volt elég építőanyag a kezdetekkor, és Ayutthaya városából hoztak ide téglákat,
azzal felépítették, és a tornyokat meg a freskókat később készítették el hozzá. Hogyha itt jártok Bangkokban, akkor szerintem ez kötelező, hogy ide ellátogassatok. Nekünk körülbelül úgy 2,5 óra volt ezt az egész komplexumot megnézni, és mindenképpen megérte, mert én örültem, hogy láttam a Smaragd-Buddhát. És ugye nem beszéltünk még az orhideákról, illetve a titkos alagutakról, ha már a királyi palota és a királyi család az előbb szóba jött. Az alagutak azok azért különlegesek, hogy a látogatók, turisták nem tehetik be a lábukat, és a különböző épületeket itt a palotán belül ilyen titkos alagutak kötik össze, amit azért építettek, hogyha bármilyen támadás érné a királyi palotát, akkor a királyi család menekülni tudjon. És itt, ahogy az udvaron sétálunk a királyi palotánál, itt is szemügyre lehetjük, hogy van egy csomó orhidea. És a királyi család imádja az orhideákat. Thaiföld, illetve Bangkok a világ egyik legnagyobb orhidea exportőre. 1300 orhidea faj őshonos itt, ebben az országban. Ugye a királyi család a legjobban a lilát, illetve a kék orhideát szereti, hiszen ezek a luxust és a fényűzést, a pompát szimbolizálják nekik, és itt a királyi palotának az udvarán is egy csomó helyen vannak kitéve orhideák, illetve az országban már nagyon sok helyen láttunk. Az előbb valószínűleg őrségváltás volt, mert vonultak, masíroztak itt az őrök, és itt ácsorognak. Megyünk most már kifele a királyi palota udvaráról, és itt őrzik a rendet. És most, hogy kiérünk a királyi palota udvaráról, nincs kijárat, árusító kofások nélkül sem. Gyertek, menjünk rajtuk keresztül, és igyekezzünk vissza a mocihoz. Ha láttatok már képeslapot Bangkokról, akkor bizonyára láttátok már ezt a templomot is. Ez itt a Wat Arun nevű templom, ami a 6 legjelentősebb tájföldi templom között van. Mutogatom az új szerzeményemet itt is most. Lássák, hogy milyen fasz a nadrágom van. Nézzétek meg, hogy milyen különleges ennek a kaspónak a díszítése, de nem csak a kaspónak a díszítése természetesen, hanem ennek a templomnak is, mert... Ez a templom nem arannyal, hanem kínai porcelánnal van díszítve, szinte az egész templom ezzel van kirakva, ezért is van neki egy ilyen fehéres árnyalata. De honnan is szedték ezt annak idején, amikor felépítették? Ezeket a porcelánokat kereskedelmi hajókról mentették meg, és aprólékosan, szépen kidíszítették vele ezt a templomot, és hogyha közelebbről megnézzük, minden egyes porcelán darab egyedi. A szó jelentése, hogy Wat Arun, tehát a hajnal temploma, ugye azt jelenti, ezt azért kapta, mert Bangkokban annak idején ez volt a legmagasabb harangtorony, hogyha oda feltekintünk, akkor 80 méter magas a csúcsa, és ez volt az első templom, amit a hajnali napfény ért. És most nézzük meg, hogy ezeken a lépcsőkön itt fel lehet-e vajon menni idáig? Jó meredek ez a lépcső, mi? Így néz ki közelről, most láthatjuk, hogy tényleg mindegyik csempedarab egyedi.
egyik sem néz ki ugyanúgy, mint a másik. Ide a templomhoz többféle módon el lehet jutni, ugye mi robogóval jöttünk, de lehet tuk-tukkal, taxival, autóval, nyilván csak úgy sokkal több idő, és itt van mellettünk a folyó, hajóval is lehet jönni. És akkor jöjjön egy-két érdekesség Bangkokról. Bangkok egyébként nem a hivatalos városneve, hanem az annál sokkal hosszabb, a világ egyik leghosszabb városneve, több mint 150 karakterből áll. Ezt most hadd ne jegyezzem meg és hadd ne mondjam el nektek. Illetve kevesen tudják azt, hogy Bangkokban található a világ egyik legnagyobb Chinatownja, tehát kínai városrésze. Bangkoknak a lakossága körülbelül 11 millió, de a becslések ennél jóval többet mondanak, akár 15 millió is lehet, és rengeteg a dugó, az egyik legrosszabb a közlekedés itt a nagy világvárosok között. Az évi középhőmérséklet egyébként olyan 35 Celsius körül mozog, és kimondottan forró a többi világvárosra nézve, és amit még egyébként tudnotok kell erről a városról, hogy rengetegen járnak motorral, amit már mi is mutattunk, hiszen rengeteg a dugó is. Egyébként az egyik leglátogatottabb város, évente több mint 22 millió ember látogat el ide, és az is érdekesség még, hogy cölöpökre épült, mondhatni, a város, hiszen a talajvíz kitermelés miatt évente 2 cm süllyed, és a hatalmas nagy beruházások is erre rásegítenek, és a jövőben akár el is süllyedhet, ez lehet az új Velence. A város méret egyébként ne tévesszem meg senkit, hatalmas, körülbelül másfélszer akkora, mint Budapest, de nagyon sokan élnek itt, annyian, mint egész Magyarországon, sőt, annál is többen. És itt van a kertben a királyi család. Ugye ők ugye egész Tájföldön nagy tiszteletnek örvendenek. És itt is nagyon szép a templomkert. A templomnak a látványa pedig hát lenyűgöző, nagyon szép. Ezek a csempék, ezek a különböző figurák, meg úgy összességében az egész szépen rendben van tartva. Mi a következő állomásunk? Megyünk a hétvégi piacra, és azt fogjuk megnézni. Chatuchak hétvégi piac. Megérkeztünk a marketre. Nagyon jó így motorozgatni amúgy. Én élvezem. Azt kell tudni a piacról, hogy ez csak egy hétvégi piac, úgyhogy ezért kell most kihasználnunk az alkalmat és ide eljönnünk. 15 000, körülbelül 15 000 árus van ezen a piacon, és nagyobb a területe, mint egy focipályának. Milyen jól be lehet látni innen a utakat. Jó, hogy amúgy nem az ebrán mentünk, mert szerintem, hogy soha nem jutottunk volna át. Nézzétek meg, hogy mennyi könyv van itt. Rengeteg. Vannak az eredeti kézműves táskák. Sok hely már zár be, ugye vasárnap van, közeledik a 6 óra, hétvégi piac meg itt ezen a helyen 6-ig van nyitva. És megyünk egy jéghideg kókuszdiót. Jó, vegyünk egyet. 50 az nem egy nagy összeg. Van itt nálam. Van nálad pénz? Ice cold. The bigger one for two of us. Wow. Látjátok? Nagyon extra. young one. No. 2. Egyet? Egyet. Only one. Yeah. Látjátok? Ezen sokkal több a kókusz. A hús. Oké. Kopkunk rá. Milyen jó fej az öreg, nem akar áthúzni minket. Kopkunk rá? Young one. No. Oké. Kopkunk rá? Isteni ez a kókuszvíz, olyan jól esik ebben a hőségben.
És ami nagyon szimpatikus volt, hogy az öreg nem akart minket átcseszni, azt mondta, hogy a fiatal kókuszdió az nem jó inni, mutatta, hogy a húsa sokkal kevesebb volt neki, és azonnal, kérés nélkül kinyitott egy másikat. Mi nem értünk hozzá, mi elvittük volna a fiatalt is, és azonnal nyitotta. És ez nagyon egészséges is. Egy kólánál, amit délután ittunk, sokkal jobb. Nagyon extra. Igazából még ennyire friss kókuszvizet nem is elkezdtem. Utána pedig megeszegetjük ezt a fehér húsit. Inside of our embassy, everything we need right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. I never thought I'd ever be stuck by you. Oh, watch me dancing in the colors, lightning, blowing up a thunder, wash it over me. We got everything we need right. Watch me dancing in the colors, lightning, blowing up a thunder, wash it over me. Yeah, we got everything. Szemetesek itt se sok helyen vannak, ugyanúgy, mint Japánban. Úgyhogy azt szoktuk csinálni, hogy összegyűjtjük, aztán ahol éppen látunk, hogy a szállodába kidobjuk. Amúgy itt még megy a buli, bezárt már a másik piac, illetve már sokan készültek haza. Viszont itt még buli van, megnézzük? Kinyílik a bevásárlóközpontnak az ajtaja, és így tódul ki az a bődületes mennyiségű hideg levegő, olyan kellemes itt állni. Ez is milyen jó itt, nem? Ki lehet ücsörögni, faszénen sütik a különböző zöldségeket, meg húsokat, és jó, nyilván nem a legidillibb környezet, de nagyon kellemes. És most elérkezett a fájó búcsú, elköszönünk tőletek. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, kommenteljetek, ha bármilyen kérdésetek van, írjatok nekünk tényleg bármivel kapcsolatban, és a csatornatagságról se feledkezzetek meg. Ha előbb szeretnétek megnézni a videókat, vagy ha szeretnétek ajándékokat nyerni, vagy hogyha extra tartalmakat szeretnétek nézni tőlünk, csatlakozzatok. Köszi szépen, sziasztok!